Na, hát lassan magam mögött hagyom Salzburgot. Hát a háttérben látszik is, hogy elég szép hegyek vannak. Igazából egy kicsit későn sikerült elindulni, nagyjából 1 órája. Hát hamar nem fogok már hazaérni, azt úgy érzem. Betáraztam már kajából előre, vettem a 2 hotdogot a helyi albán pékségben, úgyhogy szerintem az még azért jól fog jönni. Kíváncsi vagyok, hogy meddig jutok az éjszaka folyamán. A táj az gyönyörű. Na, hát itt megálltam egy helyi kis bevásárlóközpontba. Vettem egy kis Red Bullt, meg egy kis gyümölcslevet. Az a fő parám, hogy itt most leszáll az éjszaka, bezár minden, és így nem fogok tudni honnan vizet venni. Úgyhogy hiába van nálam 2,5 liter, azért ez nem lesz reggelig elég. Úgyhogy hát most betáraztam kicsit, aztán meglátjuk, hogy mi lesz. Úgyhogy gyorsan lámpát föl, mert már be is esteledett. Aztán indult a veretés. Na, hát szépen rámesteredett, és már este 10 óra van, 110 kilométernél tartok. Igazából most azon kívül, hogy néha kicsit szeles, minden szuper. Be vagyok tankolva kajával, piával, és bízunk a legjobbakban. Igazából így van annak egy romantikája, amikor az ember úgy teker végig egy éjszakát, hogy soha nem járt még azokon az utakon. Hát most ezt is megtapasztalom. Na, épp kelek át a Dunán és Linznél, úgyhogy minden szuper. Sikerült nem elázni. Mindjárt nézem, hogy hol tartok. Közel 180 km, 7,5 óra, éjjel 2 van. Most már innentől azért bízom benne, hogy könnyebb lesz, de hogy így ráérek itt a Dunamenti Vicóútra, aztán meglátjuk. Itt most pont van egy jó lefele, úgyhogy ennyi volt. Ja. De jó végre már itt lenni a Duna mellett. Én már fél lábbal is. Na, 4:30 van. 9 óra eddig a tiszta menetidő. 218 kilométert jöttem, ami nem túl sok. A helyzet az, hogy most így elfáradtam, megint beütött, ahogy nagyjából várható volt. Annyi, hogy most egy 4-kor úgy voltam, hogy jó, nem megiszok egy Red Bullt. Hát így nem hozott vissza az élők sorába. Egy kicsit jobb lett, de most így eléggé újra úgy meg vagyok pilledve, és nagyon nehéz ébren maradni. Úgyhogy most így lökök egy kis csokit, meg még van egy kólám. De igazából nagy reményt nem fűzök hozzá, hogyha a Red Bull nem szedett ki. Úgyhogy most egy picit megállok, kicsit kihűlök, kicsit fászni fogok induláskor, és remélem, hogy így most ez a kis pihi meg kaja, meg hideg az így teljesen visszahoz, mert amúgy hát 4:50, úgyhogy azért most már csak néhány óra itt a sötétben is. És indul a nap, úgyhogy azért az megint az segíteni fog. Úgyhogy ennyi. Most ez egy kicsit nehezebb, mint gondoltam, hogy lesz ilyenkor. De reméljük nem sokára túl leszek rajta. Hát ennyi. Na, hát ez az éjszaka is elment. Jó tartalmas volt. Igazából így a hajnali 4-5-ös megrogyáson kívül egészen szépen ment. Most épp kelek át a Dunán. Nagyon szép, ahogy így jön fel, vagy hát pirkat közben, még a nap az nem jön fel, mert az csak 7-kor.
250 km-nél tartok, most pont átlendültem egy partponton. Bízom benne, hogy így most, hogy jön fel a nap, megjön az erő is teljesen újra, és nem lesz gond ezzel a maradék 200-250 km-re, attól függ, hogy meddig fog igazán jól esni. Hát megvan a 300 km, közel 13 órát, milyen a felhő hátterem van. Igazából menetrendszerű megrogyás itt a közepe után, ez most is megvolt. Fú, ez most azért bebüntetett rendesen. Tehát, hogy úgy eléheztem, aztán akkor reggeliztem egy jót. Nyilván ott meg túl lettem magam, most ezen döglődök, de ha nem döglődnék ezen, akkor is romkész lennék. Ez most így, ez már azért úgy rendesen fáj. Nagyon-nagyon. Fú, nagyon. Hát igazából így bárhol legszívesebben lefeküdnék aludni. Nagyon nehéz ébren maradni most megint, de bízom benne, hogy ez csak a szokásos holdpont, ahogy mondtam, itt a fele után volt, a Szalszon is, az Everestingen is, és hát most is. Úgyhogy aztán ott azokon is azért sikerült túllendülni valahogy, úgyhogy bízom benne, hogy itt is sikerülni fog. Mert ez most azért így, ez most közelít a elviselhetetlenhez. Tehát ezt így, hát ez a szokásos faladós gondolatok, hogy én itt most megnyomnám itt az escape gombot, és így én most kiszállnék ebből a játékból. Úgyhogy remélem, hogy hamarosan túllendülök. Hát ennyi. 325 km-nél tartok, úgyhogy nem haladtam túl sokat. Most jött el az a tipikus pillanat, amikor úgy éreztem, hogy itt most egy pillanatra le kell dőlni a földre. És így ledőltem, így fú, most azért úgy éreztem a fejemet. Nyilván így egy kicsit meg vagyok fáradva. Igazából nehéz harcolni így a fáradtság ellen. De hát nyilván ettől olyan izgim. Nyilván a lábaimnak nyilván semmi baja. Gyerek persze kezd kényelmetlenné válni, de nem kibírhatatlan. Ez a fáradtság, ez viszont igen. Ez nagyon megnehezíti itt a dolgokat. Kemény ez a sztori most. Igazából így nagyon csúszok ki az időből, de nincs erőm jobban menni. Úgyhogy ez van, hogy kéne még kajálni is. Nem, 1-2-3 óra múlva. De próbálom így értékelni az itteni szép dolgokat, amennyire kilátok a fejemből. Hát ennyi. No, megvan a 400. kilométer is. Ez most viszonylag hamar, most itt összejött a végére, mert megálltam egyet pizzázni, és realizáltam, hogy ilyen 9 óra környékén fogok Mosonmagyaróvárra érni, úgyhogy megint belemászok az éjszakába, amit nem akartam. Most így ez van Bécsben, nem akartam azért hazavonatozni, az így itt lett volna. Úgyhogy most próbálom megnyomni, hogy itt még világosban minél tovább eljussak, és minél kevesebb maradjon a sötétre, mert hát az most már tényleg nincs kedve.
de most már ezt meg kell rakni, úgyhogy most így egész meg vagyok fejben. Ezt az állapotot próbálom fenntartani erre a röpke 4 órára, ami még hátra van. Hát ennyi. Na, már vonaton vagyok. Igazából ez a vége, ez engem is meglepett, de nem volt olyan durva. Valószínű ez a vonat elérési para. Ez adott annyi plusz motivációt és löketet, hogy így nem voltam úgy elfoglalva az álmossággal. Cserében most már, hogy utatunk egy, nem tudom, fél órája, most így pont kezd beütni. Annyi volt, hogy itt a végén, hogy ködös volt helyenként, illetve 8 fok volt, és belém fagyott így rövid nadrágban, meg egy szélálló mezben, vagy nem, Jackie-be, szóval ezt egy kis távol veszte az öltözés részét. Jó, na de a lényeg, hogy tényleg így egész jó lett a vége, így ez a durva, hogy így visszatekintve, így ez a közepén lévő, nem tudom, 100 km volt a legszarabb. Ott többször is le kellett feküdnöm, így pihengetni, de tényleg itt a vége az meg egész siva volt. Szerintem idén most már nem nagyon lesz több ilyen. Hát ennyi.